Mit csinálnak? Ez csak ő táncolán csak egyedül. Holnap fölrakjuk a YouTube-ra. A YouTube-ra. Azt is fölrakom. Ott van. Az jó, az. De hogy nem ott lesz fönn a mini mellett. Az nem baj, majd elmúlik. Az ilyen citromos. Még a fognyúlva. Azért talán én is. Pedig ma még nem is ivott. Eleget. Nem ám. Persze elég az a 4. Az a 4 pohár Cuba Libre. Nem? Az a 2 pohár konyak. Ott reggel lesképp kicsit. Ott húzzak fel, jó? Most én mondom, hadd nézzem már vissza, legalább az elejét. Ah. Ez is olyan.